Ünnepén. Nagyon örülök személy szerint, ez azt hiszem a szervezők még inkább, és az erdőművek meg leginkább, hogy ilyen sokan eljöttek Hévízre. Néhány biztonsági szabályt azonban a koncert előtt mindenképpen tisztáznunk kell. Elsőként szeretném megkérni azokat a kedves vendégeket, akik esetleg kutyussal érkeztek, hogy a kutyát a tömegbe lehetőleg ne vigyék be, hogy tömegtől kicsit különüljenek el, illetve a pórász meg a szájkosár, ez nagyon-nagyon fontos dolog. Köszönöm szépen a megértésüket. Figyeljék a zöld tablókat és az azokon elhelyezett menekülési útirányokat, hogyha a tömegnek el kell hagyni a helyszínt, és erre csak és kizárólag csak a szervezők adhatnak utasítást, akkor kérem, hogy a biztonsági szolgálat utasításait messze menőkig tartsák be, fegyelmezetten hagyják el a deákteret a tablókon jelzett útirányokban. Ha valakinek egészségügyi problémája adódik menet közben, akkor egy sárga színű mentőautót itt a buszmegállónak a végében láthatnak, ahol szakképzett egészségügyi személyzet áll rendelkezésre, mindenképpen vegyék őket igénybe, nagy bátorsággal forduljanak hozzájuk. Hölgyeim és uraim, ennyit a biztonsági szabályokról, mert a zenekar már tükön ül. EDA 40, ezért jöttünk össze bizony már 40 éve annak, hogy a Miskolci Nehézipari Műszaki Egyetem hallgatóiból verbuválódott a zenekar. Első fellépését megtartotta az egyetem Koleszában. Rendszerváltáson, tagcseréken, évtizedek koncert sorozatán, néha tragédián és nem utolsó sorban generációkon átívelő slágerek tucatjain vezetett az EDA művek útja, hogy Magyarország egyik legnagyobb rockzenekara legyen. Az egykori Griff zenekar Ferenczy Zoltánnak köszönheti az EDA nevet, ami az óizlandi germán irodalomnak két nagy fontosságú alkotását jelenti. Ezek mitológiai és hősi énekek és mondai dalok, de vannak köztük drámai, párbeszéd és tanító darabok is. A művek szó pedig azt szimbolizálja, hogy az együttes Miskolcon egy tipikus északkelet magyarországi iparvárosban, az acélvárosban kezdte meg pályafutását. Alig ha akadhat az országban, aki ne ismerné, milyen is minden sarkon, minden lépcsőn, hogyan is állunk a kör közepén, vagy milyen aggyal érkezünk éjjel. No és persze ki az az emblematikus frontember, aki 20 éveseket megszégyenítő energiával vágja a zsebre a közönségét. Immár évtizedek óta ő nem más, mint Pataki Attila. Minden vidéki zenekar álma, hogy a fővárosban koncertezzék, és ez az EDA-nak bizony sikerült. A kor legnagyobb zenekaraival, a Piramissal, az Omegával vagy a P-Mobillal állhattak egy színpadon, majd pedig saját budapesti koncertek idővel ezreket kezdtek vonzani. És ez az időszak hozta meg a zenekarnak az első nagy lemezeket, amelyek már is több százezres példányban fogytak el, megszülve olyan örök érvényű himnuszokat, mint a Minden sarkon, a Kölyköd voltam, az Érzés, az Álmodtam egy világot, vagy a Hűtlen. Dalok, turnék határon innen és túl, a korszak végén pedig egy új barátság Gömöri Zsolt billentyűssel, aki 85-től máig a zenekarra stabil meghatározó billentyűse és Pataki szerzőtársa is. Aztán mehetünk tovább a körrel, az Éjjel érkezemmel, a Fohásszal, a Gyere őrültel, vagy a Mi vagyunk a Rockkal, a Szélviharral, a Szellemvilággal, az Utolsó érintéssel, vagy éppen az Elérlek egyszer című dalokkal, hogy csak néhányat említsük a 80-as, 90-es évek közönség slágereiből. Aztán jött Alapi Steve gitáros és Kicska László basszusgitáros is, és természetesen a hosszú tagcserék után, de immár 20 éve a dobok mögött Hetényi Zoltán. Hölgyeim és uraim, az EDA együttes 40 éve mögött több mint 5 millió eladott album, 28 arany, 4 platina, 2 gyémántlemez, szakmai díjak és polgári kitüntetések, fesztiválok nagyszínpadai, no és persze a közönség szeretete által kitüntetett 4 évtized. Ilyen ragyogó pályafutás kevés zenekarnak adatik meg. Az EDA művek megküzdött ezért a státuszért, hogy a magyar zene egyik örök érvényű, megkerülhetetlen szereplője legyen. Megküzdött a bürokráciával, az időről időre támadó új trendekkel és a pályafutását olykor sújtó tragédiákkal is, hogy aztán idén, április 11-én a Papp László Budapest Sportarénában feltegye a koronát karrierjére, és 3 órás teltházas nagykoncertet adjon, majd pedig körbeutazza kishazánkat, és természetesen a Kárpát-medence magyar lakta területeit. Ők az EDA művek. A lelkünk rezdülése, hogy mint az idő nem lett volna, ott voltunk, mint varázsszóra. Nagy volt az akarat, miben bőjük, új világot teremtettünk. A dolognak nem volt vége, áldott volt a sólyom népe, mind irányunk, fény is levünk.